újabb élmények itt a Tiki Bar remek Szugajban. Szóval, újabb remek nap itt a Tiki Barban. Jaj! Nos, remélem tényleg csak koktélozni fognak jönni, mert hogy én több ilyen cuccot nem akarok berendelni. Mert mindig az van, hogy jön egy nagy dömping, berendelem, utána meg ez a nem kell senkinek, csak a koktél. Szóval most ez így bírja ki a nyarat, és hasta la vista. Ó, hát hello! Újra itt? Hogy találjam ki, ma is Clover Apple az, ami kell önnek. Hát, hogy is ne, hát. És meddig nyaralnak, vagy még részen vannak? Aha. Még egy hétig? Rendben. Minden nap várjuk sok szeretettel Clover Apple-özni. Önt és a családját is. Ja. Ó, hát sajnálom. Tényleg, és mikor? Ó, már olyan régen. Hát, nagyon sajnálom, de hát valamikor így jobb. Nézze a jó oldalát. Mert mindennek van. Nem tudni, hogy sokszor, hogy mi, de biztos, hogy van. Jó? Poharat ma is viszi. Ó, ma nem. De a poharat, tehát 2250 forintot kérnék. A rendben. Jó, érintheti. Jó, rendben. Bye bye. Minden miatt a Clover-ebből ezt, bár csak ilyenkor mondom azt, hogy tök jó amúgy, hogy van egy ilyen saját Tiki Baron, meg minden. De bár csak több alkalmazott lenne, és nem kellene minden nap itt robotolnom, és elég lehet csak a rendeléseket intézni, nem még boltozni is. Mindegy, amúgy élvezem, szóval. Van. Esküszöm, mindjárt csinálok magamnak, komolyan mondom, egy mojitót, vagy egy Blue Hawaii-t. Alkoholmentesen természetesen, de inkább egy mojitót. Tudjátok, mit össze is lökök magamnak egyet. Jól van. Akkor jöhet a Leaves, a Hint Leaves, igen. Jöhet a Soda Water. Jó. Ennyi elég lesz, jöhet a Lime Juice. Igen. És akkor még egy kis cukrot is beledobunk. Jó. Igen. Még egy kis jeget is dobáltunk bele. Egész finom mojitót csináltam magamnak. Ezt még most úgy érzem, egy ideig el fogom iszogatgatni. De mellé még ez egy kis szódát is magában, mert ez így. Csak nem, még egy Clover Apple. Micsoda? Nem. Hát akkor... Igen, van. Van Malibunk. Elnézést? Hát mi az, hogy nem Clover Apple? Megláttam, már készítettem is. Most szomorú lettem, jó? Akkor kapja mit a Malibut. Jó? Rendben. Ennek más az ára. Tehát ezt, hogy jó? Igen. Nem bírom beírni az összeget. Semmi baj. Most viszi a bort, jó? Igen, akkor
kérni, ugyanis 3556 forint volt a kis malibúcska, és 150 forint ugye a pohárnak az elviteli díja. Jó, rendben. És akkor kártya? Pillanat. 3706 érintheti. Jó, és akkor ez a blokk a magáé. Rendben, ez pedig akkor ide. Jó. Szerintem már többet ne igyon ebbe a melegbe, de arra bízom. Rendben. Kloffer Apple, Malibu. Legközelebb mi lesz? Taiguri, Kuiri, vagy Hurricane, vagy Cuba Libre, vagy Zombie, vagy mit kell legközelebb? Vagy egy Darkin Stormit, ha már Stormy. Felolvastatta velem tegnap az egész koktéllapot, meg az összes alkoholt bemutattatta velem. Majd 3-szor eljött Kloffer Apple-ért, és mire már önteném ki neki a Kloffer Apple-t, addigra benyögj, hogy bocs, most Malibu. Nem baj. Nem baj. Na, azért ez sem olyan rossz, akárhogy nézzük. Figyelj, hogy ma is már azért volt itt forgalom bőven. És úgy látom, még most 5-en sorba állnak. Ki mit szeretne, remélem mindenki ugyanazt kéri. Ez az. Mindenki mojító, tudják mi a jó. Tehát alkoholosan? Mindenki alkoholosan. Rendben. Akkor jöhet is a fehér rum. Igen. Akkor jöhet bele a cukor. Jó, megvan. Jöhet bele a szóda. Igen. És akkor még jöhet a lime juice. Jó. Egy kész. Akkor egy kis lime juice. Fehér rum. Egy kis cukor. Jó, és akkor jöhet szóda. Még egy kész. Rendben. Ő meggondolta magát? De jó, és mi a francia gondolta meg magát? Egy daiguria? Jó, akkor fehér rum, lime juice, és akkor egy kis cukorszirup még ide. Most csak ilyen színezett cukorszirup van, úgyhogy akkor azt kap. Jó. Ez is kész. És akkor még 2 mojito. Az egyik alkoholos, a másik mentesen jó. Akkor egy kis fehér rum. Igen, egy kis hint leaves. Akkor lehet a soda water. Igen, ez is el fog fogyni, de jó. Akkor egy kis lime juice. Igen, és akkor egy kis cukor. Jó, még kész. Igen, és akkor mindjárt adom, nyugodjanak már meg. És akkor most jön egy alkoholment, és akkor egy kis hint leaves. Igen, még kis soda water. Jó, akkor lehet egy kis lime juice. Még kis cukor, rendben, és akkor ön kap egy ilyen szívószálat. Jó. Ön kap egy ilyet. Igen. Akkor eddig 2. Jó. Igen. Igen. Jó. Akkor lesz egy ilyen, ez a 4. Szupcsi-mupcsi. És akkor még egy, hát az most csak ilyet tudok adni, úgyhogy akkor lesz ilyen. Jó. Igazából akkor mindenki elvitás pohár? Szuper! És pluszban mindenki kér be a jegyet, az még szuperebb, tehát akkor 4x250, meg igen, akkor 5x150, rendben, meg a 4x250, igen, és akkor a mojito az 3000, tehát akkor az 4x3000, meg 4, vagy 5x150, meg 5x250. Jaj, ez túl sok lett. 5x250, 3000 elnézést.
Igen, 12 000, jó, meg akkor volt még egy, volt egy Taigaviri, jó, az 4500, igen, akkor ez eddig 16 500, meg 16 500, jó, és akkor ez, igen, jó, a rendben, és akkor, igen, meg még volt egy 4000-es Taigaviri, bocsánat, elnéztem, 16 000, igen, akkor ez eddig 16, jó, igen, és akkor itt 18 000 forintot szeretnék kérni összesen. Elnézést, csak tényleg ma annyian kavarnak ide-oda, hogy már 5 milliószor belezavarodok a saját számolásomba. Szóval 18 000 forint. Kérem a PIN kódot, és nem én, hanem a terminát. Jó. Elfogadta. Rendben. Na most mit kér? Jó napot! Kér egy Clover Apple-t is, meg egy Malibut is. Rendben. Akkor kész a Malibu. Igen. Jó. Megvan a Clover Apple is. Szuper. Kicsit változtak az árak, feljebb mentek, ezt nézz el. Igen. Akkor 2500 a Clover Apple, a Malibu 2000, vagy mind 2000, 4500. Mondom, most jött a friss szállítmány, és megint változtak az árak. És akkor 2x250 ugye a jég, és akkor 2x150 a pohár. Igen, jó sok kokuszos porra lesz. Szereti őket? Rendben. 7800 forintot szeretnék kérni. Érintheti. Rendben. Elfogadta. Szuper. Azért most egy kis nyugit nem bánok. Beindultunk, gyerekek, beindult itt a forgalom. 18 000. Most 8 000 majdnem. Tehát, hogy azért 26. Meg még volt előtte egy kis 3-4 ezres forgalom. Az ilyen 30-40 ezer, és még csak 3 óra van, csak egyetlen 1 óráig vagyok nyitva. Mivel? Mármint így ilyen unblock mindenki számára nyitva, mert 4 órától, vagy hát 5 órától igazából rendezvény van, ami zárt körül. Szóval tök szuper. Úgyhogy remélem, addig senki nem jön, abba az elkövetkezendő fél óra. Ó, és dehogy nem. Mit adhatok? Jó napot. Mojitót? Szuper. Akkor igen. Ekkor ment a hit, jöhet a soda water. Remélem, hogy így mondom. Akkor jöhet a fehér rum. Igen, akkor a cukor. Jó. És akkor a lime juice. Rendben, 4950 forint. Rendben, viszlát.